Nővérke! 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 Tessék, asszonyom, mit óhajt? Kérem, tárcsázzon nekem egy telefonszámot, kisasszony. Igen, legyen ahogy kívánja. Szíves, hozza közelebb azt a készüléket. Kérem, mondja a számot, asszonyom. Mobiltelefont hívunk fel. Tehát 4-0-7-6-3... és 2. Rendes volt Bettitől, hogy van a duánnál, igaz? Én is pontosan így képzeltem el, kedvesem. Gyere, drágám, ülj le szépen. Azt nem mondd, hogy már meg sem ismered a kis Virginia hangját. Virginia? Ha? Mit? Add ide! Hadd beszéljek azzal a boszorkánnyal! Képmutató vagy, és aljas is. Nagyon jól tudom, hogy amint értesültél Juan balesetéről, azonnal rohantál, hogy a közelében lehess. Jaj, Virginia, te hihetetlen vagy! Bármennyire is próbálunk sajnálni téged, valahogy sehogy sem sikerül, mit akarsz tőlem? Csak azt, hogy tudd, sohasem szabadulsz meg tőlem. Ezt megígérhetem neked. Hidd el, hogy innen, az ágyamból is tönkre tudlak tenni. Téged is, és azokat az idiótákat is, az állítólagos családomat. Igen, ezt már tudom, és azt is, hogy te voltál az, aki meg akartál öletni engem. Ne neves, ne neves, mert az nevet igazán, aki utoljára nevet. Hadd mondjak valamit, a család minden tagja boldog, még én is, hallod? Mert sosem tudtál olyan fájdalmat okozni nekünk, amilyet akartál. Így gondolod? Csak el ne kiabáld, Veronika. Amíg én életben vagyok, jobban teszed, ha félsz tőlem. Még mindig megvannak a kapcsolataim, drágám. Nem, Virginia. Már nagyon régen nem félünk tőled. Nem érzünk mást irántad, csak sajnálatot. Adj ide, hogy beszéljek vele! Várj, bácsikám. Gondolj csak bele, mit fogsz érezni, ha majd elveszíted a gyerekedet. És ha ez megtörténik, biztosra veheted, hogy én intéztem így. De senki sem tudja majd bebizonyítani, hogy én voltam. Soha sem lesz majd gyereked, soha, megértetted? Soha sem lehet gyereked, soha! Soha nem fogsz majd gyereket szülni, soha! Megmondtam! Vegye már el azt a rohadt kagylót, kérem! Vegye már el ezt a rohadt kagylót, elegem volt! Ne jöjjön a közelembe! Próbáljon megnyugodni, asszonyom! Ne jöjjön ide! Ne jöjjön a közelembe! Ne jöjjön ide! Hagyjon, ne jöjjön ide! Ne! Ne jöjjön ide, kérem! Hagyjon még én! Nem csaphatsz be! Te tudtad! Mint mindig, csak azért, hogy Veronika mellett lehess! De tudod mit? Már semmit sem tehet ebben az életben! Semmit! Mert meg fog halni! De előtte még úgy fog szenvedni, mint egy kutya! És tudod mit? A büdös életben nem fogják rám bizonyítani. Virginia, téged nagyon megviseltek a történtek. Nem tudod, mit beszélsz. Pontosan tudom, hogy mit beszélek. Azt hiszed a tisztelt családoddal együtt, hogy ezzel befejeződtek a gondok, és hogy végre végeztetek velem? Ez egy nagy tévedés. Bár itt fekszem, ti még nem tudjátok, hogy mire vagyok képes. Ne a bosszunk tört a fejed! Ami történt, megtörtént! Próbáld megkönnyíteni az életedet. Szembe kell nézni a tényekkel. Én nem haragszom rád, Virginia. És nézd, azt, de hogy... én igen, Juan. És gyűlöllek. Úgy utállak, mint még soha senkit. Mindig gyenge voltál, nevetséges. Anyucika és apucika röhelyes fiacskája.